Az édesanyákat és a nagymamákat köszöntötték az idősek klubjában május 3-án. Az óvodából érkező gyerekek ajkán felcsendülő anyáknapi versek és mondókák, szívből szóló jó kívánságok, ünnepi pillanatokat varázsoltak a résztvevők körében. Nevet a lég tiszta kéken, május napja fent az égen, csillog ragyog, mint a láng, arany fényét önt iránk. Öntse, és csak megérdemli ez a szép nap, ki nem tudná, hát hallja, édesanyám napja van ma. Kis virágok, keljetek hát, gyorsan, sok a dolgunk. Tömérdek a jó kívánság, ami mi is szerve hagyunk. Én indulok legkorábban, de hogy adom én a láb. Ki lenne ott legelsőne, ha nem a szép hóját. Akihez én elmegyek ma, elmondom majd szépen, mosolyogva kelljen mindig, mint a nap az égen. Felköszöntött mondok én is, ahová betéljek, oda jöjjön édesem, akkor álmából felérjek. Én ugyancsak kint írítok, ország utak terén, azért csak az anyukáknak nem kívánhat senki, szebbet jobbat művünk. Búza, virág, margaréta, nézzetek csak, mint ide, valaki még itt nyerte, na persze, hát az esti. Elkem csak és én kellünk, hossák majd még ében, azt várnám meg, még ahol jár oda fent a égen. Fogjunk össze mindannyian, így jutunk csak sokra, mi leszünk az édesanyák ünnep napi csókra. Köszöntjük fel valamennyit, hajoljunk meg még. Csokrot neked szedtem, odakint a réten, te
szép. Egész nap majd itt játszom, csak volna egy kajzás. Játszatok velem néhecskék. Zim-zim, hogy tehetnénk? Napestig meg se állunk, mézet gyűjtünk, virágot, hogy a te is szereted a jó mézes kenyeret. Szeretem ám, menjetek csak, jó sok mézet gyűjtsetek. Kérlek, állj meg egy szóra! Nem állhatok, sietek, a rózsusz a nagybeteg. Én vagyok a doktora, nélkülem elhelyzetnek. Jelentettek velem zöld békát, szengelek játszópajtás hol kapok? Cip-cip-cip-cip-cip. Játszópajtás, azt kérem, nincs itt az átlétem. Ered Milán más felé, nézd, ott van egy kicsi ház, benne sok Milán pajtás. Kisfiúk, kislányok, ugrándoznak, cicáznak, bujócska, fogócska, szevégesz a hossza. Sziaszt, tüsztén, fúsz oda, válott lád az oboda. Benne sok vidám gyerekek mosolya. Csak meg legyen rajtam a világ nyelve.
Milyen nagy tényleg vagy?